Na fiam, most egyedül maradsz, az erdőt őrizni kell, és csak magadra számíthatsz. De édesapám, egyedül. Az embernek meg kell tanulni helytállni az életben. Hát akkor Isten áldja, édesapám. Erdő mellett nem jó lakni, mert sok fát kell hasogatni. Tizenhárom ő lett meg egy felet. Azt a bűtkit! Ez egy medve! Inkább meghalok, de nem futok! Drága édesapám! Lassan egy hónapja tengetem, ezen rengeteg közepén napjaimat egymagam. Elmondom magának, hogy igaza volt Kennek. Itt bizony megtanul helytállni az ember, de ugyanakkor arra is rájön, hogy az élet nem olyan derűs, mint ahogy ezt régen naív, gyermeki szemeinkkel lát. Nincs már játék. Nem hallatszik már fajkos gyermeki kacaj, a szomszéd udvarából, itt a rengeteg közepén. Napjaim egyhangúak, szürkék és magányosak. Patán édesanyám szólítom, választ nem kapok, és ráébredek, hogy a nő, aki az első másodperctől neve, ápolt és gyarapított, már nincs többé mellettem. Síri csend! Csak szívdobbanásom töri meg ezen néma csendet, minden gondolataim bőrterének ablakán, elvágyódó szemekkel tekintek ki. Drága édesapám, egyet kérek magától. Ha majd egyszer kilátogat, hozzon magában egy üveg szilvapálmát. Ifjabb! Játszó Norbert. S a kis székelyember nekiindult a nagyvárosnak szerencsét próbálni. Ez hát a nagyváros. Nagyobb, mint képzeltem. De vajon jut-e hely nekem is benne?
dolgozni szeretnék. Nálunk hely nincs. Isten áldja, asszonyom! Munkát keresek! Tudnék segíteni a konyhán, felszolgálni, akármi! Isten hozta. Természetesen. Ha kell. Honomat, hazámat kerestem a nagyvilág tengerének viharos hullámjai közt vergődve, de nem lehetem. Rájöttem, hogy nem a pénz ad értelmet földi életünknek, és aki nappal a pénzzel bajlódik, az bizony éjjel az ördöggel álmodik. Szerető atyám felé intézett imaimat úgy éreztem, hogy nem hallotta meg. Viszont ráébredtem, hogy Isten nem megadja, amit imáinkban kérünk, hanem lehetőséget ad nekünk elérni vágyainkat. Hazatértem. Mindenhol jó, de a legjobb otthon. És ahogy a madárnak szárnya van és szabadsága, az embernek pedig egyetlen szülőföldje és sok kötelessége. De nem vigyorog, tesó, légy szíves, na! Finomabb a banán, Zsolti. Medve hangot kérek. Ez ilyen